Akkor, amikor néztem a filmet önökkel együtt, akkor azon gondolkoztam, hogy Atya ég, mit fogunk mi kezdeni ezzel az óriási erővel? Mit kezdünk mi, magyar diplomácia, vagy éppen magyarországi cégek, vállalkozások? Van-e keresni valónk a Nagy Kínában, vagy a Nagy Kína álmának egyik megvalósítójaként Hubei tartományban? És azon gondolkoztam, hogy ha van mit keresnünk, akkor vajon hogyan kell közelítsünk a kínai barátainkhoz. Eszembe jutott egy kínai tanmese. Remélem, hogy magyarul is ugyanúgy hangzik, mint kínaiul, márhogy érthetően. Majd kérek a segítséget a tolmácsoktól. Ráadásul ez a tanmese, ez egy több ezer éves tanmese, és még a Chu országlás idején Han Fei-ci, hogyha jól ejtem, írta le, és Kínában mindenki érti. Ez a tanmese úgy szól, hogy volt egy kereskedő, aki úgy árulta az áruját, hogy lándzsáját bemutatva elmondta, hogy ez az a lándzsa, amely minden pajzsot át tud döfni. Majd árulta a pajzsát is ugyanazon a kereskedő helyen, és azt mondta, hogy ez az a pajzs, amit egyetlen egy láncsa sem tud átdöfni. És megkérdezte tőle valaki, lehet, hogy nem is az első ember, csak a második, hogy és mi van, amikor a te láncsád találkozik a te pajzsoddal? Erre nem volt válasza. Nekünk magyaroknak, akiknek nevet, brandet, jó barátságot kell felmutassunk, és partnerséget Kína fele, nekünk vigyáznunk kell, hogy nehogy így járjunk a Nagy Kínában. Tudnunk kell azt, hogy azt, amit el akarunk adni, azt, amit kínálunk, technológiát, partnerséget, tudást, vagy Magyarország területén azt a logisztikai lehetőséget, hogy az valóban a legjobb-e, és hogy merjük-e azt mondani, hogy ennél jobbat nem találnak Európában. Én hosszú évek óta, még államtitkárságbeli koromtól kezdve legalább 7 éve havi szinten járom Kínát. Rátettem az életem egy részét, hogy megtanulom a kultúrát, egy kicsit a nyelvet is. Igyekszem érteni és érezni, hogy a kínai álom miről szól, és hogy abban nekünk, európaiaknak mi lehet a helyünk, szerepünk, a partnerségünk. Én ezzel a háttérrel, tapasztalattal szeretnék őszintén gratulálni egyrészt a Kínai Nagyfal Egyesületnek, és köztük Oláh Lajos elnök úrnak, ahhoz, hogy Hubei tartomány legmagasabb szintű delegációját, amit el tudunk képzelni, elhozta hozzánk Budapestre, és hogy az európai körútjuk során, hivatalos programjaik során útba ejtettek minket, és kinyitották azokat a kapukat, amelyen mi magyarok besétálhatunk a partnerséget Kínába. És egyúttal szeretném megköszönni nagykövet úrnak és a Kínai Népköztársaság nagykövetségének, munkatársainak, Wang úrnak is, és a többieknek, hogy olyan energiával állnak a kínai-magyar kapcsolatok mellé, és nem csupán a kötelező diplomáciai feladatokat töltik be, hanem valóban igyekeznek eljutni a konkrét együttműködésig. Nem csak Győr-Moson-Sopron megye és Hubei tartományi szintű megállapodásáig, hanem akár a magyar cégek Hubei tartománybeli partnereinek felkereséséig. Nem kis lehetőség, amit kapunk a mai nappal, részben a sorstól, részben pedig a döntéshozóktól. Ezért arra biztatom saját magunkat, hogy éljünk ezzel, és értsük meg azt, hogy Magyarország bár kicsi ország, de tudunk mi is jó partnerek lenni, ha tényleg jó lándzsát vagy pajzsot árulunk. Fontos még, és ebben szeretném a itt lévő kínai cégeket tájékoztatni, hogy
Magyarországra nem csupán mintegy 10 milliós kis piacra nézzenek, Magyarország történelmileg is, és persze földrajzi, ahogy ezt modern szóval mondjuk, logisztikai szempontból is, talán a legszerencsésebb hely a közép-európai hídfőállás megteremtésében egy kínai cégnek, vagy egy kínai tartománynak, de akár a kínai népköztársaság egészének is. Nem véletlen, hogy olyan cégek, mint például a Bank of China, amelynek közép-európai igazgatóját is, itt köszönhetjük körünkben, a teremben, vagy a Huawei, vagy a ZTE, vagy a Wanhua, és még sorolhatnám, komoly nagy kínai cégek Budapestre helyezték regionális központi irodájukat, vagy éppen logisztikai bázisukat. Tették ezt azért, mert tudják, hogy nem a 10 milliós piac csupán, amit innen elérhetnek, hanem a teljes térség. Hozzáteszem, ami az egész közép-európai régiót is nézve akkora, mint Hubei lakossága. De így ez a partnerség értelmezhető, és talán nem annyira ijesztő, mint ahogy először a filmből itt a magyar kollégák ezt érzékelhették. Én még egyszer megköszönve a program létrehozását a szervezőknek, és megköszönve a nagykövetségnek, illetve Lee titkár úrnak a nyitottságát a későbbi együttműködésre, ajánlom a közép-európai régiót, és abban Budapestet, Magyarországot regionális központként a hubei vállalkozásoknak. Jöjjenek, barátkozzanak, nem fognak bennünk csalódni, jó lesz az a lándzsa és az a pajzs is. Csak azt mondjuk róla, ami valójában. Köszönöm szépen, Fei Chang'an, szia!